most pedig érkezett hozzánk egy Scania, aminek a jobb első lábát meg kell patkolni, mert hát, nem tudom, mi látszik beleélem is. Mindjárt megpróbálom megemelni. Minden is lötyög egy kicsit. Megpróbálom szétszedni, és akkor megnézni, hogy mit lehet rajta segíteni. Ha megoldott, akkor megcsináljuk, ha nem, akkor is valamit csináljunk vele, mert ez így munkára alkalmatlan. Ahogy haladunk, majd akkor rögzítjük. Itt azért látszik, hogy a csapály már megrágta egy kicsit az alját. Adunk egy törlést, és akkor belekupiskálunk még jobban. Kínos ez is. Gondolkodunk, és akkor utána próbáljuk megoldani a problémát.
Megcsináljuk a hítókat az alját. Kicsit be kell majd tölni, mint hogy a fogadtuk a doktor bácsi. Ezt mindjárt itt a turbóval megrágatom egy kicsit. Ha ki akar húljon ki, és akkor szépen utána hegesztével felrakom, és utána vissza próbáljuk húzni méretre. Lemerült a kamerám közben, sikerült felállítani a gépet, a fejemet le kell húzni, azért vele ne verjem itt az állásba. Úgyhogy kezdjük az első fúrást igazából. Itt van a fúrógéptároló, biztosító vonalfúró, zsírú ifatargoncával. Hogy fordítsam? Oda rögzítem a szokásos módon. Benne van már a kés. Mondjuk így kicsit ilyen kúpos központosítóval tettem bele. Nem mondjuk kúposság 1 mm-t képzeljetek el, lehúztam méretre, mert menet van benne. Hogy minél pontosabb legyen majd. Hát ezt a gyűrűt nem tudtam kivenni, de az is a másik központosító. Elhasítottam lyukköszörűvel, és akkor tud tágulni szétfele. Mert a tengelyt már nem tudtam kihúzni ettől a vaskonzoltól, és nem akartam jobban elbontani. Kardáncsukló, kicsit megtörve, és akkor szépen fúrjuk. Nem aknából, hanem csak most innen. Na, elkezdte forgácsolni végre. Lassan kifele, mennyire látszik. Így mennyire látszik, hogy mi ez. És szépen lassan faragja kifele. Így nem kellett kivenni alól a hírat. Annyit a gardáncsúklás miatt nem tudok olyan túl gyorsan fúrni vele, mert egy kicsit ilyen offside-osan megy a tengelyben, felfúrjuk egy olyan 55-ös, azt mondta Réki Gabi. Ő csinálja hozzá a csapszeget, meg a felsejt is. Felfúrom valami egész méret, és akkor ő megpróbálja majd hozzáilleszteni a dolgokat az általam értékre. És akkor majd látjuk, hogy milyen lesz, de remélem, hogy jó, és akkor onnantól kezdve ilyet is fogunk csinálni. Nem olyan kis munka, de akkor ezt is lehet csinálni. Elég jó árisra szék ki volt verve.
oválisra ki volt verve nagyon, izgett, mozgott, de szerintem azt le is videóztam, azt majd ti is látjátok. És akkor próbálunk most egy ilyen javítást eszközölni rajta, és akkor a gyártő alkatrészek fognak majd visszakerülni bele. Kivéve most, mert jelenleg több mint egy hétmére megjön. És akkor ezt jövő hét hétfőn, kedden meg is csinálják. És akkor majd dolgozom, mert mindenkinek ez a pénzkereseti forrása a tulajnak is, meg a Gabi pilótának is. Így ülök is ide-vissza. Én a kutyucába, a vigásztorvin pontosabban alá, és akkor úgy kifele a uratot, hogy minél hamarabb jól legyen. Befoglalja helyet a műhelyre, mert jönne be fel a következő autó. Na, a vonalfúrás az befejeződött itt a hídon, úgy érzem, hogy azért a várakozásokhoz képest egész jól sikerült. Ez most így néz ki. Körülbelül, hát az alsó részt is vissza kellett töltenem, mert a hengergörgék megrázták. Ma megjött hozzá a simmering, ez a forgó részhez, és azt tapasztaltam, hogy a simmering az viszont kiesik belőle, mert itt van egy hatalmas, meg hiába lenne benne a simmering, mellette befolyna a sár. Úgyhogy most arra jutottam, hogy megpróbálom felhegeszteni, ahol híja van, és utána pedig akkor visszavonal fúrni méretre, hogy a simmering az megálljon benne. Egy ilyen lemez konstrukciós valami. Mert igazából, ha ez nem lesz benne, akkor sem eddig sem fogja bírni ez a csapágyazás. Dugom a hegesztőt, és akkor próbálom csipetni befele. Ez a, nem is tudom minek hívjam ezt a keréktok, és akkor vegyük az első fogást. Szerencsénkor nem törük el a kés. Az a szerencs, hogy elég rövid fogást kell venni, úgyhogy nem is adok neki nagy előtolást. Pontosabban nem is előtolás, hanem fogásvételt. Inkább kisebbet adok, nagy után még itt a hegesztés miatt megmixeljem. Mit tudom, mert most is szűk milliméter. Nem kockáztatok, mert a másik részét, amikor hegesztettem felfelé, egy másik fajta elektródát választottam, és az szerintem nem a legjobb választásnak tűnt. Most egy másik fajtával töltöttem fel, mert majd bevágom, hogy miből mi lett. Itt ez a rész igazából egy hatalmas nagy lyuk volt benne. Ami nem tetszett, hogy hiába lett volna benne simmering,
a sár meg minden ugyanúgy bele tudott volna folyni. Már most úgy látom az alsó részéből is forgástól. Elkészültek az alkatrészek, közben egy kis energiacsöket én magamba szívok. A javítópersét azt betettem a fagyóba, amit Fégi Gabiék itt lugosan megesztergáltak. Amúgy ők csinálták ezt a gyönyörű tengelyt is. Az illesztett részek azok vissza lettek köszörülve, úgy indukciósan van edzve. Ez meg a gyári, de szerintem inkább ez se gyári, hanem ez is csinálva lett, de mindegy, felül azt kapja vissza. Most az a terv, hogy egy kicsit rálongyítunk, egy olyan 250 fok környékére, majd látom, hogy fog melegedni, és akkor a lehűtött persejt azt megpróbáljuk majd, mert remélem bele fog esni, nem kell nagyon kalapálni, és akkor beletenni az általam felfúrt furatba. Na majd látjuk, hogy mi fog kisülni belőle. Remélem, hogy ahogy elterveztem, úgy fog történni minden.
elértem, mert nem találtam a CSS számot, a háttérben éppen frissül a kendő, úgyhogy kívülre teszem, hogy ott gőzre legyen, pedig hagyjuk szépen vissza. Na, bekerült a persely, mert nem bíztam magamban, inkább egy kicsit ropőt szintettem, hogy a döcegébe kinessen. Mondjuk hidegen meg melegen összerakom, amit láttátok, ez már meg is hűlt, úgyhogy tolom belefele már is a féltengelyt, és akkor utána megpróbáljuk feltenni ezt a kisebb darab vasdarabot. (11:33) van, ami nem azt jelenti, hogy nem sokára dél van, hanem inkább az arra hajaz, hogy éjfél. Össze lett, hoppá, működik. Össze lett rakva ez a függő, bár egy jó párszor szét kellett szedni, mert a csavar, ami gyártatva lett hozzá, a csavar feje hosszú volt, és esztergával még le kellett húzni belőle. Most igazából az biztos, hogy nem szorul. Kotyugást azt nem érzek nála. Semmi. Van rengeteg hézagoló, ebből 2 lett belerakva. Mert tudni kell erről a csodálatos hídról, hogy már szarrá volt kopva. Gondolom a szazdája ezért pakolta meg hézagolóba, hogy nem nagyon lötyögjön. Most ugye feltöltöttem az alsó részéként, amit már láthattatok is, körülbelül egy 3-4 mm-t. Annyi kopás volt benne, fel lett töltve, vissza lett köszörülve, így most a sok hézagoló nem kell bele. Én csak azt érzem, ezzel a csével próbálom. Felfele se. Ez szerintem így maradt. Ez így maradt. Alulra tettem bele új zsírószemet, felül mindjárt megnézem, hogy működik-e. Zsírosnak zsíros volt belülről, beleteszem még a csavarokat, és akkor utána még lehet rakni összefelé itt az elejét. Féket, a diffizárt eloldani, meg egy-két apróság, hát még az nem 10 perc lesz, de remélem, hogy hajnalra végzek fel, és akkor reggel hagy menjen dolgozni. Fáradt csumi. Elkészít a Scania-nak a futóműve, megfurkált, beperséltük. Összeraktam, napig kerültem vele egyet. Nem akar össze semmi, nem lötyök, hát már azért idével futnak kell. Nézni, ránézni, hogy történik a változás. Mit mondjunk még erről? Ja, hajnal 3-ra végeztem, a legfontosabb. Hajnal 3-ra lett összerakva, mert természetesen nem passzolt minden úgy, ahogy kellett volna, mert az alsó csapszeget azt flexes került kiszerelni, és akkor úgy gyártottunk hozzá egyet, és a hatlapfejű csavart még egyszer ki kellett venniük, kihúzott a csapágyat belőle, és lehet szergálni még 3 mm belőle, hogy az alsó zárókupak, amivel lehet hézakban, meg lezárni az alját, az visszamenjen a helyére, mert a csavar fejébe helyére. Úgyhogy azt még egyszer szétszettük, igazítottunk rajta, és én úgy érzem, hogy elfogadható lett a végeredmény. Remélem a gazdája úgy fogja majd érezni, és akkor gyimakolják majd a sárban tovább. Szépen megálltak a szimmeringek is a helyén. Le van zsírozva, nem szorul, nem löttyen. Idővel meg akkor majd igazodik. Úgyhogy készen van a Scania. És akkor mehet tovább kifele az erdőre.